Sziasztok! Ö, Először is annyit, hogy úgy néz ki, hogy helyreállt a hozzászólásaitok a videóknál, vagyis hát legalábbis egy-két videónál nem jelentek meg nálunk, illetve semmiféle értesítést nem kaptunk róla, csak csúszva, de nagyon csúszva. Tehát mit tudom én, az utolsó ilyen az most ilyen 3 hónap múlva érkezett meg. Most elméletileg az helyreállt, tehát most, hogyha valamilyen hozzászólás van, akkor azt azonnal látjuk. Ö, ha valamilyen oknál fogva nem válaszolnánk egy pár napon belül, akkor legyetek szívesek e-mailt küldeni. Hát elméletileg az, illetve gyakorlatilag is feküdj le, az megérkezik hozzánk. Azért van gép a kezembe, mert itt összeírtam egy-két dolgot magamnak, hogy miről is fogok beszélni. Ahogy a címbe is láttátok, itt most arról lesz szó, hogy nekünk mennyi itt a működési költségünk, miből áll össze ez, a, ez, a, ez az összeg, amit ugye, mint cím is megadtunk, ez a 65 euró körülbelül per hó. Hát el is kezdeném akkor. Ugye 3 fő dolog van, amiből ez összetevődik. Szerintem máshol is egyébként. Ugye van a villamos energia, tehát a villany, van a víz, meg hát van a fűtés. Ez a 3 dolog, ez mindenhol, mindegy, hogy itt lakunk, vagy ott lakunk, vagy családi ház, vagy panellakás, tök mindegy, ez mindenhol van. Maximum annyiba változik, hogy mondjuk a fűtés az ugye mi például fával fűtünk, bár vannak olyan régi tömbházak, ahol még mindig fűthetnek egyébként fával. De nem jellemző. Na, tehát ebből a 3 dologból áll össze nekünk, ebből a 3 tételből áll össze ez a 60-65 euró. Euróba számolgatunk általában mindent, tehát forintban nagyon nem is gondolkodunk, hiába vagyunk itt, szerintem sokkal egyszerűbb euróba számolgatni, meg stabilabb is. Bocsánat. Na, tehát ez a 3 tétel van. És akkor ez, hogy oszlik ez meg, ez az egész. Kezdem a villannyal. Ugye olyan videót csináltunk már, hogy napelem. Nekünk ugye van egy, bocsánat, van egy 2,5 kW-os napelemes rendszerünk, amit mi építettünk ki, tehát nem csináltattuk, hanem mi építettük, mi vásároltuk hozzá az eszközöket, a napelemet, a akkumulátort, a invertert, mindent, ami hozzá van. Hát ezzel már spóroltunk, nem a villanyszámlából, bár úgy is fel lehet fogni tulajdonképpen, de maga a bekerülési költsége az a töredéke volt, mint hogyha valakivel csináltattuk volna, egy céggel. Ez mindenképpen így kedvezőbb volt, olcsóbb volt. Amúgy is mindent mit csinálunk itt, tehát ezért meg nem engedtem volna ide senkit. Elég rosszak a tapasztalatok egyébként jó pár céggel. Na most aztán egyébként most meg hallottam, hogy mennyi cég beregisztrált, hogy ők napelemet fognak szerelni, hogy beindul ez az őrület. Mindegy, majd meglátjuk, mi lesz a vége. Tehát a napelem. Nekünk igazából most már igazából szinte minden a napelemről megy, kell mindenképpen egy kis kiegészítés.
tehát odáig még nem jutottunk el, hogy teljes mértékben a napelemről működjünk, de a nagy része, tehát mit tudom én, a 80%-a, az szerintem már a napelemről működik. Fűtés, illetve hűtés, bocsánat, tehát a hűtés, a klíma, a fűtés is, mert hogyha úgy van, akkor ugye a klímával tudunk fűteni is, hogyha kell, bár elég ritkán használjuk, inkább a sparheltet használjuk. Ugye annak megvan az előnye is, hogy abba tudunk sütni is, meg tudunk főzni is rajta, meg még meleget is ad. Úgyhogy inkább az, de akár a fűtés is mehetne a napelemből. Persze akkor, amikor a nap süt, de hát ugye télen, amikor hideg van kint, akkor is süt a nap, és az viszont elég ahhoz, hogy mondjuk működtesse a klímát. Persze nem, mit tudom én, 10-12 órán keresztül, de azért a lakást azt át lehet melegíteni vele, akár mondjuk mint rásegítés, tehát vagy legalább egy szinten tartásra. Jó. De nem 30 fokot csinálunk vele, tehát azzal nem lehet 30 fokot csinálni. Aki azt mondja, az hazudik. Vagy valami 5 négyzetméterbe rak be egy dögnagy klímát. De hasznos mindenképpen. Aztán boiler, az is arról megy. Ugye arról talán beszéltünk, bár egy pár hónappal ezelőtt most lecseréltük a boilert egy hőszivattyús boilerra, majd erről csinálok is egy videót, egyébként majd megmutatom a boilert. Szerintem lehet a következő rész az is lesz, hogy megmutatom ezt a hőszivattyús boilert. Elég kevés infó van róluk, pedig nem egy új dolog, egy több éve vannak a piacon ezek a boilerek, amit én vettem, vagy mi vettünk az is. Ennek ellenére nem lehet látni róla hirdetéseket, nem lehet látni áruházakba, csak és kizárólag a hagyományos boilereket lehet látni, pedig hatékonyan működik, tök jól működik, teljesen jó. Tehát igazából nem is értem, hogy miért nem lehet őket, miért nem lehet róluk több infót látni. Persze, ha rákeresünk, akkor ugye megtaláljuk őket, de mint olyan úgy nem. A hagyományos boilereket megdobálja föl akár az internet is. Vagy áruházakban is ugye azok vannak kirakva. Bocsánat. Telefontöltés, számítógéptöltés, tehát ez mind a napelemről működik. Ezzel ugye nagyon sokat megspórolunk, illetve amiről talán beszéltünk a napelemes videóban, az az, hogy semmi olyan dolgot nem hagyunk bedugva, amit nem használunk, tehát telefontöltő, számítógéptöltő, ezek mind ki vannak kapcsolva, ki vannak húzva akkor, amikor nincsenek használatban, hiszen ezeknek is van fogyasztása, ugyan nem sok, de éves szinten összességében ez a sok apróság, ez viszont meg már egy tétel. Úgyhogy mosógép. A mosógépnek is van fogyasztása kihúzott, kikapcsolt, bedugott állapotba. Nálunk az sincsen bedugva, hogyha nem használjuk. Vannak erre eszközeink, csináltam különböző időkapcsolókat, különböző távolról vezérelhető eszközöket, és akkor ezek vannak beépítve, és akkor így kikapcsolgatjuk, vagy időzítve használjuk a dolgokat. Például a router éjszaka nem működik, amikor alszunk, a tévé az éjszaka nem működik, amikor alszunk, mert minek, és akkor még sorolhatnánk. Akár már ezzel is lehet egyébként nagyon sokat megspórolni, tehát ehhez még napelem sem kell, és ez nem feltétlenül a jelenlegi árak miatt érdekes, hanem amúgy is mi a fenének menjen, minek fogjon az energia, amikor nem kéne, hogy működjön. Úgyhogy ezt egyébként javasoljuk
javaslom mindenkinek, hogy bár ezt évek óta mondogatom én is, aztán hát van, aki megfogadja, valaki nem. Ez mindenkinek a saját döntése, hogy akár a telefontöltőt kihúzza el, vagy nem. Hát ezzel kapcsolatban csak annyit, hogy ugye azt mondják, hogy hú, tönkre megy, nem szabad kikapcsolgatni, annak folyamatosan menni kell, meg hogyha kapcsolgatjuk, akkor sokkal rosszabb, meg nem tudom mi lesz, hát ez egy baromság az egész. Évek óta használjuk így a dolgokat, és nem vettünk észre az élettartamába semminek olyat, hogy esetleg rövidebb lenne. Illetve hát, hogyha belegondolunk, akkor most már egy számítógép, egy router is, nem számítógép, bocsánat, tehát egy router is, meg egy tévé is, az egy számítógép, azoknak meg ugye szükséges az újraindítás. Persze nem kibekapcsolgatjuk őket, az eszközeinket, de mondjuk, hogyha egy nap egyszer mondjuk leáramtalanítjuk, és utána ugye reggel visszakapcsoljuk, vagy hát akkor, amikor már ugye szükséges, semmi bajuk nem fog történni, úgyhogy tönkre fog az menni egészen mástól, nem attól, hogy mondjuk mi kikapcsoljuk és bekapcsoljuk utána az egészet, vagy hát egyáltalán leáramtalanítjuk. Tehát ezekkel ugye nagyon sokat lehet spórolni. Cserélgettük ugye, kicseréltük az eszközeinket, ugye nekünk a napelem miatt ugye fontos volt, de egyébként ez fontos lehet bárki másnak is, nem feltétlenül szükséges hozzá napelemes rendszer, ahhoz, hogy mondjuk például egy hőszivattyús bojlert föl tegyen, vagy lecserélje a másikat. Majd, hogyha csinálok róla videót, akkor majd megértitek, vagy hát aki benne van, az úgyis érti, hogy miről van szó, hogy a töredéke a fogyasztása neki. De tényleg, tehát mondjuk a nagyságrendileg a tizedét körülbelül annyit fogyaszt, mondjuk egy hőszivattyús boiler. Nekünk egyébként három dolgot is kiszolgál, tehát nem csak melegíti a vizet, hanem mindegy. Majd erről a következő videóban akkor beszélek részletesebben. Tehát ezeket érdemes mondjuk lecserélni. Nem sokkal több már igazából, mint egy hagyományos boiler, tehát azt gondolom, hogy ez mindenképpen rövid időn belül visszahozza az árát. Főzőlap, például a kerámia lapot lecseréltük indukciósra. Megint visszatérve a napelemre, nekünk ez azért fontos, mert az, hogy mondjuk tizedét fogyassza mondjuk a mi boilerünk, az azt eredményezte, hogy szabadítottunk föl energiát, tehát tudunk helyette használni mást. Tehát eddig, hogyha mondjuk bekapcsolta a boiler, amiben volt egy 1,2 kW-os betét, akkor mellé már nem biztos, hogy be kellett volna kapcsolni valami nagyobb fogyasztót. Tehát a tévé meg a világítás az oké, az mehetett, de mondjuk én a főzőlapot azt nem tudtam bekapcsolni hozzá, mert nem bírta volna el. Most viszont felszabadítottunk rengeteg energiát. Tehát már csak ezért is érdemes volt legalábbis nekünk kicserélni az eszközöket. Még van egy-két dolog, amit még mindenképpen majd meg kell menet közben oldanunk, de jó irányba megyünk szerintem. Szerintem nagyjából ennyi az elektromos része a dolognak. Nem vagyunk még teljesen függetlenek a hálózattól, de jó felé megyünk, tehát van akkumulátorunk is, nem egy hatalmas nagy akupak, napokat nem bírunk ki, sőt 24 órát se biztos, hogy kibírnánk, sőt biztos, hogy nem bírnánk ki 24 órát, de egy éjszakát simán átvészelünk. Például éjszakarról megy a hűtő, este a tévé, a világítás, a routerek, a telefontöltés, mit tudom én. Ezzel ugyanúgy kell számolni, azt gondolom, mint ahogy valószínűleg el is mondtuk a napelemes videóban is, hogy
hogy bármilyen beruházás szerintem úgy érdemes tervezni, hogy egy pár éven belül, vagy egy rövid határidőn belül megtérüljön, különben semmi értelme az egésznek, hiszen annak nincs értelme, hogy mondjuk mit tudom én 30 év múlva térüljön csak meg. Egyrészt hol leszünk már 30 év múlva, másrészt meg tehát annak mi értelme van akkor ugye olcsóbb energiát venni az áramszolgáltatótól, olcsóbb vizet venni a vízszolgáltatótól, és akkor így még mehetnénk sorba. Tehát szerintem mindenképpen a bekerülési költség az olyan legyen, hogy lássuk a végét. Tehát ne ilyen vége láthatatlan valami legyen. Igen, az eszközök az megvan, igen, és akkor fűtés. Hát a fűtés az nálunk ugye fával történik. A, a mi négyzetméterünkhöz képest az elmondások szerint a hasonló négyzetméterű ingatlanokat, azokat körülbelül ilyen három-négyszer ekkora mennyiségű fával, aki fával fűt, tudja kifűteni, vagy hát annyival fűtik ki, és nem azért, mert nálunk mondjuk hideg van, vagy hidegebb van, sőt, előfordult már olyan is, hogy egy kicsit túlfűtöttük a lakást, hanem egyszerűen ezt így sikerült megoldani, majd mindjárt rá is térek, hogy miért. Mi ugye még rá tudnánk segíteni, majd egyébként ezen majd még gondolkodom, illetve hát a klímán nem kell gondolkodni, azzal ugye rá tudnék segíteni mindenképpen, vagy rá tudok segíteni, vagy elő tudom fűteni egy kicsit a lakást, hogyha mondjuk szépen süt a nap, mint például most is, most ugye nem tudom, hogy látjátok-e, hogy villog a kép, vagy nem, mert süt, nem süt, süt, nem süt, de mindegy, ilyenkor egyébként, amikor süt a nap, akkor ugye mehetne a klíma is, mint fűtés, mint alternatíva, az is működhetne. A sparháltat azt jobban szeretjük, a főzés, sütés, egyebek miatt. Ugye azon azt is meg tudjuk tenni. Tehát már azzal is spórolunk egyébként, nekünk azzal is kevesebb az energiafelhasználásunk, hogy például ott azért nagyon sok mindent meg tudunk tenni, ahogy már erről beszéltünk. Hogy miért fogy ennyire kevés tüzelő, az egyrészt köszönhető azt gondolom a Sparheltnek, amit láttatok már, az szerintem egy marha jó választás volt. Az nagyon jó, hogy hőtárolósat kértünk belőle. Előfordult már többször olyan, hogy ugyanúgy, mint a cserépkályhába, hogy másnap még parázs volt benne. A kályhába annyi parázs, hogy be lehetett gyújtani, tehát elég hatékony. De kellett hozzá ez a hőtárolós rész egyébként, úgyhogy tehát a Sparhelt az egyik ami miatt egyébként így sikerül nekünk szerintem gazdaságosan működtetni ezt a fűtést, vagy hát a meleget, ennyiből ki tudjuk hozni, illetve hát a szigetelés, ami szerintem ezek szerint akkor, ugye ebbe csak reménykedtünk, de hát ezek szerint akkor jól sikerült. Ugye ez egy faház, ahogy már láttátok, kívülfa, belülfa, tehát ez teljesen fából van, és akkor a két rész között vannak különböző szigetelések, tehát van gyapot, meg van nikecell, meg légrés, meg fólia, meg gipszkarton, meg mit tudom én, tehát elég jó sikerült összerakni. Viszont hagytunk szellőzési lehetőséget is azért, hogy ne legyen olyan, mint az új építésű lakások, hogy teljesen befulladnak tehát mit tudom én, szerintem pár napig nem nyitnák ki egy új építésű műanyag ajtóablakú házba, lehet meg is fulladnának, mert egyszerűen annyira nincs légmozgás.
Most nálunk se fúj át a szél a lakáson, az ajtó alatt, meg az ablak alatt, tehát azért nem így kell elképzelni, de nincs is hermetikusan lezárva. Hát ugye a fa az alapból lélegzik, tehát az már alapból jó. Tehát szerintem még ez az, ami nekünk így segített ebbe a dologba, hogy csökkentsük a költségeinket. Hát szerintem a fűtésről is körülbelül ennyit, és akkor maradt még a víz. Hát a vizet azt mi is a csapból engedjük, mint ahogy nagyon sokan, ahogy gondolom ti is. Illetve hát gyűjtünk vizet, esővizet. Eddig az volt a probléma, hogy nem igazán sikerült megfelelő mennyiségű tárolót kerítenünk ahhoz, hogy el tudjuk tárolni azt a rengeteg esővizet egyébként, amit amúgy össze tudunk szedni. Volt már olyan, hogy, hogy az esővizet azt ki kellett locsolnunk, mert annyi volt, hogy folyt ki a hordóból, amibe tároltuk, és, és nem tudtuk hova rakni, tehát muszáj voltunk kilocsolni, mert oda folyt, ahova már nem kellett volna, olyan helyen volt a hordó. De azzal semmi más nem csináltunk, csak annyit locsoltuk a kertet. Persze aztán az, hogy kilocsoltuk a vizet, annak meg az lett az eredménye, mármint nem a kertben, hanem amikor már túl sok volt, és nem volt ugye helyünk, plusz, hogy az pont kellett volna még locsolni, de már nem volt, úgyhogy ez mindenképpen tervbe volt, hogy azt a mennyiséget, amit most le tudunk tárolni, azt nagyban meg kell növelni, mert azt föl tudjuk használni hasznosan. Arról nem beszélve, hogy az esővíz az egy lágy víz, tehát tulajdonképpen azt a lágy vizet azt vissza is vezethetjük, sőt, szeretném is visszavezetni a lakásba. Persze meg fogjuk szűrni, tehát meg fogom oldani majd a, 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 a víznek a szűrését, és akkor jöhet vissza WC öblítés, mosógép, például a mosógépnek mondjuk kifejezetten jót tenne egy lágy víz egyébként, tehát meg tudjuk mi azt annyira tisztítani, hogy azzal lehessen mosni. Mondjuk a vízkő például nem tenné tönkre a mosógépet. Hát arról nem beszélve, hogy ugye, hát azt viszont akkor meg nem a szolgáltatótól vennénk, hanem ami jön föntről. A vízzel egyelőre csak annyit tudtunk spórolni, hogy öntöztünk vele. Hát az is valami szerintem mindenképpen, de tavasszal az lesz most a következő, hogy tárolókat alakítunk ki, és akkor lesz még több vízünk, esővízünk, aztán majd szépen folyamatosan, majd ahogy mondtam, hogy szeretném majd visszavezetni az egészet. Azon is gondolkodtunk, vagy gondolkodtam legalábbis én, hogy azt az esővizet megtisztítani, és hogy abból lehetne ivóvizet csinálni. Hát nagyon sok helyen azt olvasom, hogy nem javasolják az esővíznek a ivását. Persze hülyeségeket is írogatnak egyébként, de abba viszont biztos, hogy van valami, hogy nem azért, mert a tetőről lemossa mondjuk a kósztamocskot, és hogy azt és hogy a tetőről lemosott szemetet azt nem lehet esetleg kiszűrni belőle, vagy egy forralással mondjuk ne lehetne ihatóvá tenni, vagy például főzni belőle, hanem az, hogy amit a légkörbe összeszednek azok az esőcseppek, az a sok vegyszer, meg vegyi anyag, amit mi locsolunk ki, tehát azokat ugye összeszedi, úgyhogy emiatt egyébként lehet, hogy nem biztos, hogy célszerű, de az még lehet, hogy még akkor is jobb lenne, mint amit eresztünk a csapból. Hát ez megérne egy külön videót szerintem, ez a vizes dolog amúgy, hogy mit eresztünk ki a csapból, meg mit nem. Egy furtkút ugye az mindenképpen ugye jó lenne, de az nekünk hát egyrészt nincsen, másrészt szerintem
nem is lesz a terület adottságából, szerintem én azt tudom, úgy gondolom, hogy, vagy úgy tudom, hogy itt nagyon nem is fúrnának kutat, ugye olyan helyen lakunk, hogy elméletileg itt nagyon nem is vállalnák. Ha igen, akkor szerintem nagyon borsos áron csinálnák meg, tehát soha az életben nem térülne meg. Maximum arra lenne jó, amit most az előbb említettem, hogy a saját tiszta vízünket innánk, mondjuk az elég fontos lenne. Hát egyelőre tehát kútásás az nem lesz, meg kútfúrás az biztos, hogy nem. Az esővíz gyűjtés az igen, az mindenképpen. Hát meginni nem fogjuk valószínűleg, mert szerintem se tudjuk úgy megtisztítani ezektől a vegyi anyagoktól, hogy azt mi megijassuk. De nem gondolnám egyébként, hogy belehalnánk, azért nagyon sok helyen isznak még mindig esővizet. Mármint nem nálunk, hanem a világon nagyon sok helyen. És ott is van szennyeződés a légkörbe. Na mindegy, hát minden esetre azzal tudnánk még csökkenteni a költségeinket, illetve a elektromosságra visszatérve, hogyha még egy-két eszközt sikerül lecserélnünk, akkor viszont ugye a kintről bejövő plusz energia, amit úgy vásárolunk, úgy veszünk a szolgáltatótól, akkor az a számla az még kevesebb lehet, és hát akkor még csökkenhet a költségünk. Bár ugye az árak meg fölfelé mennek, tehát ez valószínűleg nem hiszem, hogy csökkenni fog, hiszen ha csak a fára gondolok, akkor tavaly mondjuk ugyanez a költség, amire most azt mondtam, mondjuk, hogy 60-65 euró, illetve most már tavaly előtt, bocsánat, tehát ami mondjuk most 60-65 euró per hó, ugye ebben benne van a víz, villany meg a fűtés, az szerintem egy ilyen 40 euróból kijött volna, mert hogy a fának egyébként meg ennyire elment az ára, tehát hogy ennyire drága lett, és szerintem idén meg biztos, hogy nem lesz olcsóbb. Tehát arra szerintem nagyon nem kell számítanunk, hanem inkább annak is nagy valószínűséggel feljebb megy az ára. Hát nagyjából szerintem ennyi. Azt gondolom, hogy itt végig mondtam mindent, tehát nekünk ezekből tevődik össze ezekből tevődnek össze a költségeink. Ez a három fő dolog, amit egyébként mindannyian használunk, mi is, ti is, és hát talán nektek is sikerül esetleg egy kicsit csökkenteni a költségeket, hogyha végignéztétek a videót, amiket itt felsoroltam. Most nem arra gondolok, hogy most azonnal menjetek és rohanjatok és cseréljetek ki a boilert, meg a nem tudom micsodát, de mondom, amiket említettem, tehát hogy bedugva például nem hagyunk dolgokat, kihúzkodjuk őket, lekapcsoljuk őket, az mindenképpen azzal, hát sokat nem. Itt most nem akarok számokat mondani, ha valakit nagyon érdekel, akkor keressen minket, segítek, sőt, vannak eszközök is, mondom, amivel ezeket meg lehet oldani, hogy ne kelljen mindig fejben tartani, hogy most lekapcsoltam, kikapcsoltam, nem kapcsoltam, mindenkinek van mobil, rá lehet nézni, látod, hogy le van kapcsolva, be van kapcsolva, nem tudom, és ezzel például már szerintem sokat meg fogtok tudni spórolni, ha csak havonta pár ezer forintot, akkor az éves szinten az viszont akkor az meg már nem pár ezer forint, hanem az lehet pár tízezer forint is. Úgyhogy remélhetőleg ez segít talán egy kicsit. Majd ahogy mi is fejlődünk, meg ahogy egy kicsit előrébb lépünk, majd próbáljuk majd közölni veletek, hogy sikerült-e még a költségeket változtatni. Hát remélhetőleg ugye lefelé sikerül, de hát az árak alakulása az majd megmutatja, hogy biztos, hogy nem lesz olcsóbb semmi, de hát lehet, hogy mégis.
Nem abba az irányba megyünk. Jó, szerintem ennyi. Iratkozzatok fel a csatornára, ö, és hogyha van valami kérdés, vagy segítségre lenne szükség, akkor írjatok, de még egyszer mondom, most elméletileg helyreállt ez a dolog, hogy látjuk, nem látjuk, válaszolunk, nem válaszolunk. Ha véletlenül mégsem válaszolnánk, mit tudom én, mondjuk 2 napon belül, akkor küldjetek egy e-mailt a csatornán, ugye megtaláljátok az e-mail címünket, azt viszont biztos, hogy megkapjuk, mert folyamatosan ugye ott jönnek a különböző e-mailek, de tehát elméletileg nem lesz baj, most már a hozzászólások is mehetnek nyugodtan, úgyhogy le is próbáltuk, de hát ki tudja, sosem lehet tudni. Szerintem azt hiszem, hogy ennyi. Sziasztok!